Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról hallottál már? Hallottam már róla, ja. És mi a véleményed róla? Hát nem tudom, szerintem jó ötlet, hogy csináltátok ezt a fesztivált. Nagyon jó. És mi a véleményetek egyébként a fesztiválról? Amúgy királyság kellett már Csabára, de tényleg. Igen, nagyon zsír lesz. Hallottatok már a Körfről? Nem. Hát nem igazán. Nem igazán? Akkor annyit el akarok mondani előjáróba, és adok egy szórólapot. Ez a Békés Csaba legelső könnyűzenei fesztiválja. Supernem, Neo, Esti Kornél, stb. Nem tudom, hogy álltok az ilyen zenékkel. Szeretjük őket. Szeretjük. Nagyon helyes. Akkor nektek is ott a helyetek, ne velünk a Körfön, oké? Okay? Jó, természetesen. Jó. Akkor ott várunk rá. Supernem, Neo, Esti Kornél, 3 napos lesz, azt hiszem. Lehet, hogy így is lesz. És pósteleken lesz, így van. Ennél többet el tudsz mondani, mint a ifjú hölgy? Nem. Miért nem világosítjátok fel soha? Neked adok egy szórólapot csak, hogy nehogy valami probléma legyen. És mi a véleményetek erről a kis próbálkozásunkról? Hát én kíváncsi leszek rá, azért kimegyek. Vicces. Vicces. És hogy hallottatok-e már a Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról? Nem. Miért nem világosított fel ezekről a barátnődet? Nem hallottál még róla? Adok neked egy szórólapot. Fogtok? Ez pontosan pósteleken lesz, igaz? Egészen pontosan pósteleken, így van. Nem tudom, hogy most napi jegy lesz. Napi jegy lesz. 3 napra 2500, 1 napra 1000 forint, és persze ingyenes sátorozási lehetőség. Az nagyszerű. Helyszínen 3000. Szóval előre kell megvenni a jegyedet. Értem. És hol lehet megvenni a jegyet? Köszönöm a kérdést, a Tourinfor irodában lehet megvenni a jegyet. Jó. Akkor már indulsz is a Tourinfor irodába, ugye? Így van, így van. Nagyon helyes, köszönjük szépen. Zene, Supernem, Neo, Esti Kornél, hogy álltok hozzá? A Supernemet szerettem, régen is. Akkor most is ott leszel a koncertjükön. És ez mikor lesz? Július 28-tól 30-ig. Manipulátor. Nem tudom, hogy dolgozok-e, ha nem dolgozok, akkor ott leszek. Igen, ott leszünk, a legjobb lesz. Mi leszünk a legjobbak. Juhu! Köszönjük szépen. És mi a véleményetek erről a kis megmozdulásunkra arról, hogy egy kicsit felpróbáljuk dobni itt a Békés Csabai fiatalok életét? Nagyon jó ötlet. Szerintem is. Már ráfér. Akkor ti biztos ott lesztek a fesztiválon, igaz? Elnézünk. Igen. Nagyon örülünk neki, akkor ott fogunk találkozni veletek. Sziasztok! Hello, szia! Egy kérdést szeretnék feltenni. Hallottál már a Körsről? Hallottam, igen. Mi a véleményed róla? Mit hallottál róla? Hát, hogy jó diákbuli lesz, meg stb. Koncerteket, ilyesmi. Eljössz rá? Igen, mindenképpen ott leszek, igen. Akkor ott fogunk találkozni. Rendben. Hello. Sziasztok. Hello, sziasztok! Egy kérdés elég zavarhatlak titeket? Ja, mondjad. Hallottatok már Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról? Nem. Ezre feltétlenül el kell, hogy gyere. Jó, majd meglátom. Ott leszel? Nem biztos. Tudja, hogy ott leszel? Nem biztos. Ott fogunk akkor találkozni? Nem biztos. Jó, akkor ott találkozunk, jó? Szia! Ez nem. Persze, a mérlegben olvastam, hogy lesz egy ilyen fesztivál, örülök neki, hogy van egy ilyen kezdeményezés, és valószínűleg megyek. Szeretnék menni. Hát én még nem tudom, hogy megyek-e. Igazából nekem is tetszik az ötlet, és én a neten találtam rá. Üdvözlöm, művész úr! Hallottál már a Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról? Halló! Mondtam, hogy hagyjál végén. Hello, sziasztok! Ne fussál, nagyon nehéz ezzel az úriemberrel rohangálni, csak egy kérdés erejéig zavarnálok titeket. Hallottatok már a Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról? Igen. Én hallottam, igen. Mi a véleményetek és mit hallottatok róla? Én láttam a plakátot is, és beszéltük is barátaimmal, hogy majd lehet eljövünk. Na, ez nagyon jó hír, ez nagyon jó hír. És itt? Hát, én is csak a plakátot láttam, igazából nem nagyon tudok róla semmi. De azért eljössz mindenféleképp. Hát mikor lesz? Adok egy szórólapot, ezen minden rajta van, látogass el a körf.hu-ra, látogassatok el a körf.hu-ra, aztán meg látogassatok el magára a fesztiválra is, hogyha nektek ez így ízlésetek, Supernem, Neo, Tesco Disco, Esti Kornél, stb. Oké? Ott fogunk veletek találkozni? Hát valószínűleg igen. Sziasztok, köszi szépen. Pardon, elragadhatjuk a lányát egy percre? Nem. Csak egy percre, aztán később 3 napra. Csak egy olyan kérdésünk lenne, hogy hallottál-e már a Köröskörű Ifjúsági Fesztiválról? Igen. És mi a véleményed róla, mit hallottál róla? Hát az iskolánknak a garabonciás jelöltje is szervezi, ezért majd ott leszek. Feltétlenül akkor ott leszel. Igen. Édesanyjud még elengedett? Mert most tőle engedélyt kell kérnünk, hogy eljöhess ide hozzánk 3 napra. Biztos? Igen. Megkérdezem tőle, azért Jó. rendben van? Remélem a lányát elengedi 3 napra hozzánk a Köröskörű Ifjúsági Fesztiválra. Engedélyt kaphatunk rá, hogy elraboljuk a lányát erre a 3 napra?
Igen. Nagyon fogunk rá vigyázni. Remélem is. Akkor ott találkozunk. Még egyszer hangosabban, hova jöttök? A körfre! Na ezt szár szeretem. Akkor ott fogunk találkozni veletek, igaz? Remélem. Hát több, mint valószínű. Jegyet már megvettétek? Nem, még odaig nem jutottam Igen. el. El ne fogjanak azért. Hát, Jó, rendben. sikerül szerintem Majd időbe sietünk. venni. Ott találkozunk, jó? Sziasztok!